Minap Csenge lányomat zsúrba hívták. Ádám zsúrjába. És mondanom sem kell, hogy milyen jelentőséggel bír egy lányos apának egy ilyen zsúr. Különösen egy 3 lányos apának. 3 lányt manapság férjhez adni? A 3. születése óta praktikusan csak az esküvőkre gyűjtünk. Nagy várakozással tekintettünk Ádám zsúrja elé. És nem tudom, hogy mennyire tudjátok, de az ilyen zsúrokon találkoztak a szülőtársakkal. A szülőtársak olyanok, mintha osztálytársak lennének, olyan osztálytársak, akikkel soha életetekben nem találkoztatok. Ilyenkor alakulnak ki a legkínosabb beszélgetések. És ebben az esetben is kockakerekeken gördült elő a diskurzus. Amikor kiderült, hogy közgazdász-jogász vagyok. És mivel az égvilágon nem jelent semmit, természetesen adódott a kérdés, hogy mivel foglalkozom. Ekkor követtem el a hibát. Ahelyett, hogy azt mondtam volna, hogy cégtulajdonos vagyok, vagy vezérigazgató a 3 fős vállalkozásomban, azt mondtam, hogy van egy vállalkozásom. És láttam, ahogy a szülőtársak arcát elborítja a komor kételj, és lelki szemeik előtt megjelenik a vállalkozó, megjelenik rajtam a fénylő lila öltöny, a vastag gumitalpú fekete makkos cipő, az elmaradhatatlan fehér frotírzoknival együtt. Abban a néhány másodperces csöndben, ami ezt követte, végigfutott az agyamon, hogy mit gondolhatnak rólam. Hogy talán meg akarom hívni őket egy üzleti előadásra, ami után illatszereket és háztartási termékeket adhatnak el rokonaiknak és rég nem látott ismerőseiknek. Vagy hogy előhúzok a zsebemből egy kötek zöld hasút, és azt mondom, hogy change money, vagy esetleg előhúzok néhány cukorkát, vagy egy csokoládét. Féláru, occo, kér valaki? Nem mondanom sem kell, hogy Csenge lányom partija elúszott. Amúgy kér valaki? Tényleg? Valaki? Ó, de azért hozd meg másokkal is. A 80-as évek közepe óta ez a sztereotípia a vállalkozóról. Amit nem hoz műveltségben, azt hozza a nyakában aranyban. És annak érdekében, hogy egy élhető városban lakjunk, ezt a sztereotípiát meg kell változtatni. Meg kell változtatni a valóságra. Mert kik a vállalkozók? A vállalkozók ugyanolyan emberek, mint mi. Néhány kivételes esettől eltekintve. Akik körülnéznek az utcán, és problémákat látnak. A problémák hevernek az utcán, lehajolnak, fölveszik, és megpróbálják megoldani őket. A saját, és természetesen mások erőforrásainak a felhasználásával. Anélkül, hogy felhatalmazást kérnének. Például ilyen az a 3 fiatal srác, aki néhány évvel ezelőtt megunta, hogy milyen bénák az üzleti prezentációk. És ezért csináltak egy világklasszis szoftvert, amit most Prezi néven ismerünk. Vagy ilyen Cserpes István, aki 1992-ben megelégelte, hogy borzasztó minőségű tejtermékeket fogyasztunk, és létrehozta a saját tejüzemét. Ők az üzleti vállalkozók. És én is üzleti vállalkozónak tartom magam. Amikor elkezdtem, akkor semmim sem volt. És ennek a nagy része még ma is megvan. Vannak más vállalkozók is, akik azért az értékért cserébe, amelyet teremtenek, nem pénzt kapnak, hanem egy ügyet szolgálnak. Ők a társadalmi vállalkozók. Ilyen például Fazekas Kertész Anna, aki létrehozta a Humána magazint annak érdekében, hogy érdemben és értelmesen tudjunk komoly társadalmi problémákról beszélni. Vagy ilyen Nelly, aki Magyarországra hozta a slow mozgalmat, hogy élhető városban élhessen. És ilyen a TEDx Budapest szervezőközönsége, különösen Kriszta és Árpi, akik Edinburghból elhozták nekünk a TEDx Budapestet, azért, hogy a magyarországi jobbító közösség
ne maradjon inspiráció nélkül. És én azt hiszem, hogy megérdemelnek egy tapsot minden vállalkozó, aki itt van. Más jellegű vállalkozók is vannak. A nagy testvér is elismeri, hogy szükség van vállalkozókra. Csak az ő szemszöge egy kicsit más. Azt mondja, hogy Magyarország felemelkedéséhez szükség van vállalkozókra, olyan vállalkozókra, akik azt csinálják, amit mondanak. Nyithatunk például barna kirakatos, 18-as karikás boltot, vagy a következő lépcsőben esetleg a nemzeti kocsmát, aminek nem csak a logója, hanem a fröccse is piros-fehér-zöld. Alul a budai zöld, középen a szikvíz, és fölül a kadarka. De nem kell kimennünk az utcára, hogy felhatalmazást kérjünk ezekhez a vállalkozásokhoz. Felhatalmazás nélkül is meg tudjuk csinálni őket. Mi az, amit annak érdekében, hogy vállalkozóvá válhassunk, meg kell tanulnunk? Az első dolog, hogy el kell felejtenünk azt a 17 évi ismeretet, amit az iskolában tanultunk. Legalábbis ennek a 80%-át már elfelejtettük akkor, amikor végeztünk, de van még 10%, amit minden iskolában Magyarországon, és szerintem a földkerekén szinte mindenütt megtanítanak a gyerekeknek. Ez 3 dolog. Az első, hogy ne ugrálj, felszólítás nélkül húzd meg magad. A második, hogy minden kérdésre előre tudjuk a választ. És a harmadik, aki kíváncsi, hamar ráfázik. És nagyon sok komoly gondolkodó, nagy gondolkodó tanárainak jelentett ez problémát, hogy egy ilyen iskolarendszert próbálnak ránk erőltetni. Például nem lehetett egyszerű, amikor Einstein fölállt az óra közepén, és kiment, és soha többet nem ment vissza. És Ken Robinson óta tudjuk, hogy Shakespeare angol tanárjának sem lehetett nagyon könnyű dolga. De ha belegondolunk, Szentgyörgyi Albert biológia tanárának sem lehetett túlságosan könnyű dolga. Szentgyörgyi fiam, üljön le! És egyébként is ne jöjjön nekem állandóan a paprikával. Ez a 3 dolog, amit ahhoz, hogy vállalkozók legyünk, el kell felejtenünk. Mert a vállalkozáshoz kíváncsiság kell, nyughatatlanság, és tudnunk kell azt is, hogy a megoldást sosem tudhatjuk előre. Mit kell tennünk ahhoz, hogy elinduljunk ezen az úton? Először is lépjünk ki nyitott szívvel és nyitott szemmel, és nézzünk körül, nézzük meg, mi nem működik. Hol vannak problémák? Hol van olyan probléma, ami számomra probléma, vagy esetleg mások számára probléma, és próbáljuk ezt megoldani. Próbáljunk meg átgondolni, hogy milyen megoldás lehetne megfelelő erre a problémára. És ha ezzel megvagyunk, ki az, aki ezzel már megvan? Akkor már túl vagyunk a feladat könnyebbik részén. A nehezebbik rész, hogy megtegyük az első lépést. Megtegyük az első gyakorlati lépést. És sokszor leesünk ilyenkor. Mert sosem tudjuk, hogy melyik lesz a jó megoldás. És ez a lényeg, hogy a sikertelen és a sikeres lépések egymás utániságával tanuljuk meg, hogy hogyan válhatunk vállalkozóvá. Lehet, hogy nem üzleti vállalkozóvá, de szellemiségében mindenképpen vállalkozóvá. És higgyétek el, hogy bárki lehet vállalkozó. Erre hoztam nektek majd egy történetet, amit, hogyha mástól hallok, semmiképpen sem hinném el. Azt gondolnám, hogy ez egy városi legenda. Amolyan városi legenda 2.0. Februárban a Madács téren parkoltam, és mobiltelefonnal megvettem a parkolójegyet, majd másfél óra múlva, amikor érkezem vissza, akkor veszem észre, hogy február ellenére meglátogatott a Mikulás. Egy síkes csomagot helyezett el a szélvédőmön 6000 forint értékben. Előveszem a mobilomat, és látom, hogy elütöttem a rendszámot. Tehát nem csak, hogy megbüntettek 6000 forintra, de még másnak is fizettem a parkolását. Bosszankodva akartam tovább menni, amikor hozzám lépett egy jól öltözött, hajléktalan férfi. És a következőt mondta. Kedves uram, arra a 15 percre, amikor ön megbüntették, itt van egy érvényes parkolócédula. Ha ezt elfaxolja, vagy e-mailezi a parkolótársaságnak, akkor törlik a büntetését.
köpni nyelni nem tudtam. És mennyibe fog ez nekem kerülni? Jellemzően a büntetés 1/3 számítjuk fel. Jellemzően ez egy kialakult üzlet. A büntetés 1/3. Árazási politikájuk van. És lehet, hogy a jól működő üzleti modell miatt most keresnek kockázati tőkebefektetőt. Elővettem a tárcámat, és kiderült, hogy nincs nálam már csak egy 20 000 forintos. Ilyenkor mit tehetünk? Kérdeztem. Az a helyzet, hogy itt van a sarkon egy zöldséges, oda elszaladok és fölváltom önnek. Rögtön jövök. Ezzel átadtam a hajléktalannak a 20 000 forintot. Aki balra elszaladt a zöldséges felé, feltehetőleg. 10 perc után kezdtem aggódni, hogy mekkora balek vagyok tulajdonképpen. Kapok egy 6 000 forintos büntetést. Másnak fizetem a parkolását. És egy ismeretlen hajléktalannak jó szándékon odaadok 20 000 forintot, hogy váltsa föl. Megsemmisülve ültem be a kocsiba, és éppen amikor hajtok ki a parkolóhelyről, valaki kopog az ablakon. A hajléktalan volt az. Lehúzom az ablakot, és lihegve benyújtja nekem a visszajáró 18 000 forintot. Elnézést, uram, de a zöldségesnél óriási volt a sor. Megdöbbenve nézek rá, és kiszaladt a számon, ember, én azt hittem, hogy magát soha többet nem látom. Mire a hajléktalan egy lépést visszalépett az autómtól, kihúzta magát, és azt mondta, na de uram, akkor soha nem lenne visszatérő kuncsaft. Ha vállalkozásról tanulni szeretnénk, forduljunk a Madácstéri hajléktalanhoz. Vagy pedig menjünk ki az utcára, és nézzük meg azokat a problémákat, amik előttünk hevernek, és próbáljunk meg egyet felemelni, amit meg tudunk oldani. Mindenki a saját problémáját. Van, akinek az a feladata, hogy óriás buszokat tervezzen Budapestre, hogy gyorsabban és többen eljuthassunk egyik pontból a másikba. Van, akinek az a feladata, hogy Budapestet újra játszótérré varázsolja. Van, akinek az a feladata, hogy vállalkozásra és szemléletváltásra inspiráljon másokat. De mindenkinek van egy feladata, amit ha lehajolunk, akkor föl tudunk venni. És meg tudunk oldani felhatalmazás nélkül. Így lehet Budapestből egy élhetőbb Budapest. És talán Európa legkedvesebb élhető városa. Muszáj megkérdeznem, hogy mi az a probléma, amiben te ekkorát hasonltál, hogy rögtön felvetted és nekiálltál megoldani. Nagyon pontos vele a kérdés, mert rögtön el is hasaltam, amint fölvettem. Én azt gondolom, hogy van jelenleg egy problémánk, nem csak itt Magyarországon, hanem mindenütt. És ez a probléma az az, hogy a technológia sokkal gyorsabban fejlődik, mint a mi tanulási képességünk. És abban az esetben tudunk fenntarthatóan élni ezen a bolygón, hogyha a mi tanulási képességünket képesek vagyunk hozzáilleszteni ehhez a meredek technológiai fejlődéshez, és ez nem lehetetlen. Ebben az a jó hír, hogy nagyon sok olyan módszer létezik már, ami kipróbált, és csak alkalmaznunk kéne, mind az üzleti életben, mind esetleg a közoktatásban, vagy a felsőoktatásban, vagy a saját magunk oktatásában. És én azt tűztem az zászlómra, hogy ezt megvalósítsuk. És meg fogod vendégelőadónak hívni a Madástéri hajléktalan? Remélem. Köszönjük. Nagyon köszönöm.